Hello mindenki, én Geresics vagyok, és ez itt a Motoros Sándor egy újabb olyan videója, ami soha nem kerül kiadásra. A fülemben muzsikál egy jó kis tankcsapda, én pedig kivettem egy fél nap szabadságot egy-két ügyet elintézni, és úgy döntöttem, hogy ha már intézni valóm van, akkor miért ne úgy csináljam, hogy ne kelljen parkolójegyet venni a kocsival. Felpattantam hát a motorra, és utána nem történt semmi, úgyhogy gyorsan szereztem a szomszédból egy bikakábelt, bevikáztuk a motort, elintéztem a dolgaimat, és mivel tök jól állok időből, mert némely dolgot nem tudtam elintézni, ezért úgy döntöttem, tekerek egy újabb Pécs-Orfű karikát, mert az olyan régen volt. Ha érdekel benneteket a Pécs-Orfű útvonal, a Baliget felé, akkor azt tudom ajánlani nektek, hogy nézzétek meg. Most mondanám, hogy itt ezt a videót, csak az a baj, hogy lehet, hogy nem ilyen dobozt fogok használni, mert a YouTube-nak van tavaly óta egy ilyen viszonylag új szolgáltatása, ahol kártyákat lehetne ajánlani, vagy nézni, berakni. Az pedig, ha minden igaz, akkor itt a jobb felső sarokba fog megjelenni majd nektek. Ha már itt tartunk, érdekelne a véleményetek. Két fórumon meg is kérdeztem, a két olyan fórumon, ahol viszonylag sok reakciót kaptam idáig, de hát most sajnos nem sikerült. Mármint, hogy annyi reakciót szereznem, mint amit vártam volna. Pedig kifejezetten olyan emberek is írogatnak arra a fórumra, akik szeretnek szíjjel szedni. Azon kívül, hogy záróvonalon előzni csúnya dolog, azon kívül más nem nagyon kaptam. De ez van. Ez is egy reakció igazából. Tudom, csúnya dolog volt. Ezúttal levett vagy bla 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 bla. Ezúttal visszaraktam a DB Killert, mert még nem döntöttem el, hogy szombaton Budapestre autóval vagy motorral megyek-e. De sajnos az időjárás nagyon azt mondogatja, hogy bizony nem lesz szerencsém, és esni fog az eső. Márpedig én ilyen puhány motoros vagyok. Sőt, tovább megyek, puhány kalandmotoros, mert ugye elméletek ez egy kalandmotor. Szóval elég puhány vagyok ahhoz, hogy esőben nem motorozzak. Tiszta szerencsé, hogy szaggatott vonal van. És ez egyébként már nem az a sárga bukós isak, amivel utoljára felvettem a felvenni valómat, hanem ez a sárga bukós isakom, amit hát sok-sok válogatás után végül ez mellett döntöttem, és ez most egy olyan főpróba is neki. Mentem már vele még tavaly Mohács felé talán, vagy nem is tudom. Ez a busz meg mindjárt megáll itt. Szerencsére mindjárt vége az záróvonalnak. Szóval volt már alkalmam menni ezzel a sisakkal, de az még a régi plexivel volt, ugye most a télen raktam fel ezt az új plexit, és az a vicces helyzet áll elő, hogy ez a plexi másképp kavarja a szellőt, mint a régi, ugye hát ezért is vettem. És hogyha kinyitom elől a szellőzőt, ugye meg gondoskodik arról, hogy ne párásodjon a sisakom, akkor ezt a hupogást gondolom halljátok ti is, mert itt van a mikrofon is. Szóval ez pont ide keveri nekem ezt a hupogó hangot, és rohadtul idegesít. Úgyhogy mindenképpen kell ide a plexihez egy valami módosítást kitalálnom, amit egyébként egy másik pegázós kollégánál, szintén motovlogger, ajánlom a csatornáját figyelembe, szeret Horvátországban motorozni terepen, meg úgy általában a Balkánon. Szóval valami kiemelőt kell majd ide varázsolni, mert ez így nem állapot, mert ez rosszabb, mint bármit. De ha becsukom, figyelj, becsukom, hopp, néma csönd van. Igen ám, csak mivel beszélek, ezért be fog párásodni az ablakom, a szélvédőm. Úgyhogy kemény a motovlogger élete, minek beszél annyit. Igazából csak ügyintézni indultam el, ezért a kabát, kesztyű, sapka, vagy milyen sisakon kívül másra nem készültem, és farmerba vagyok, térdvédő nélkül, ami nem is azért para, mert hogy félnék attól, hogy úristen, most fogok elesni, hanem elkezdett fázni a térdem, és ez nem tetszik. Nem szeretek fázni a térdben. Csak fel kellett volna húzni azt a térdvédőt is, ha motorosul, hát nem is. Kávét akarok inni. Egyébként remélem nem hallatszik be a zene, mert akkor jobb díjas lenne a videó. Most felhangosítottam teljesen. Ja, és ráadásul valami bunkó összetapperolta a napszövegemet. Törném le a kezét. Lehet, hogy én voltam. Épp azért. Hoppá. Most nem a Baliget felé megyünk. Nincs térdvédőm, nem megyek sárba, nem is sáros, de olyan szép volt, pedig mehettem volna arra.
Na, megjöttünk. A zenének is vége, legalábbis a számnak. Na hát, gyerekek! Ez Orfűn a kilátó, ez a motorom, ez az új kipufogóm, ez az új plexim, ez meg az új órám. Haha, az is milyen jó, az is új. És ez meg a zene szól a fülembe, meg kéne állítani valahogy. A kamera meg le fog merülni. Nem sokára. Csá. Ja, nem csá. Hát még az, nézzétek meg. Az egy szép nagy torony. Ennyi. Fotót kaptok. Ha nincs más hátra, nyisd tüzet. Ha folyik, ne legyen a te véred. Te leszel a főnök, ha megéled, tudok egy munkát.